Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni, hogy metodféderes technikánál én milyen etetőanyagot szoktam keverni. Metodozáshoz Flumino Grandbait F-kód típusú anyagot előszeretettel választom, két okból kifolyólag. Az egyik az az, hogy nagyon finom a szemcsézete, tehát nagyon könnyen oldódik a vízben. A másik pedig az, hogy nagyon magas a halliszt tartalma. Én úgy gondolom, hogy a metodos technikánál az etetőanyagok, amik beváltak, arra jellemzőek, hogy sok hallisztet tartalmaznak. Most meg is mutatom, hogy én hogy szoktam ezt összekeverni. Az etetőanyaghoz használok egy Eurostar Boost Use nevű anyagot. Tulajdonképpen ez a 300 ml, ez 3 kg anyag bekeveréséhez elegendő. Én most kicsit túl fogom aromásítani ezt az anyagot, azért mert hideg a víz, és ilyenkor fontosnak tartom, hogy kicsit több aromát tartalmazzon az anyag. Úgy kezdem az egészet, hogy kiöntök belőle körülbelül 1 decit egy tálkába, és teszek hozzá először körülbelül egy olyan 1-1,5 deci vizet, és akkor ezt ebbe föloldom. Elkeverem szépen a vízzel. Ez azért fontos, mert ez a booster ez elég sűrű, sok mindenhez használhatjuk, akár pelletekhez vagy bojlikhoz is, de most jelenleg az etetőanyagot fogjuk vele bekeverni, és amikor ez megvan, akkor kibontom az etetőanyagot, nem kell egyszerre sokat bekeverni. Általában egy napos pecára egy fél kiló anyag elegendő szokott lenni, még akkor is, ha jól fogjuk a halat, és akkor ehhez az anyaghoz szépen lassan elkezdem adagolni a folyékony összetevőket, azért, hogy jól átnedvesedjen az etetőanyag. Nem öntöm bele egyszerre a folyadékot, hanem mindig csak egy keveset. Amikor hozzáöntöttem ezt a keveréket, ugye ebben benne van ez az aromásított anyag, akkor utána csak ezzel a spritztivel kezdem el tovább higítani. Mindig itt is egy kevés víz, amit hozzáadok. Keverés közben azért lehet érezni, hogy mikor éri el azt az állagot, ami kívánatos. Körülbelül most így látható, hogy össze tudom nyomni, és úgy marad. Én azt mondom, hogy így ezzel tulajdonképpen készen vagyunk, viszont hátra van még egy fontos lépés, az pedig az, hogy a rostálóval lerostáljuk az etetőanyagot. Erre azért van szükség, mert amint látjátok, eléggé sok ilyen csomós darab van az etetőanyagban, ami attól van, hogy nem elég homogén még az etetőanyag, tehát az etetőanyagnak az apró részecskéi még nem egyenlő módon vannak átnedvesedve, ezért aztán egyszerűen kiöntöm az anyagot erre a rostára, szépen elkezdem átrostálni. Ezt, hogyha kétszer megcsináljuk, akkor a végén fogjátok látni, hogy egy nagyon homogén, 100%-ig jól átnedvesített anyagot fogunk kapni, ami könnyen majd belegyúrható a metodkosárba. Készen vagyok az első rostálással, ilyenkor ezt így vissza szoktam ide önteni, megcsinálom még egyszer. Természetesen a második rostálás az már sokkal könnyebben megy. Egyébként talán az még felmerülhet kérdésként, hogy a hallisztos etetőanyaghoz miért adtam egy ilyen piros színű édes boostert. Ez azért van, mert a halas ízek keverve az édes ízvilággal ilyenkor tavasszal a hidegebb, felmelegedő vízben nagyon jól szoktak szerepelni, úgyhogy ezért találtam ki most ezt a kombinációt. Így néz ki az etetőanyag, nagyon jó a tapadókészsége, viszont amint
vízbe ér, körülbelül 1-2 perc múlva el fog kezdeni oldódni, és szépen oda fogja csalni a halakat az etetésre. Most meg is mutatom nektek, hogy hogyan gyúrom bele a kosárba, és kezdődhet a horgászat. Kész etetőanyagot akkor ebbe a töltőszerszámba szoktam egy olyan 1/3 részt beletölteni, kicsit lenyomkodom, ráhelyezem a horogcsalit szépen, aztán föltöltöm teljesen, kicsit rányomom, visszafordítom bele a metodkosarat, szépen ebből a formából kinyomjuk, és amint látjátok, egy ilyen szépen összeállított szerelék tökéletes etetőanyaggal a tetején már mehet is be a vízbe.